felkérném először Zajícsek Józsefet, a 7-es számú Cucor Gergely cserkész csapatparancsnokát, hogy nyissa meg ezt a rendezvényt. Vážení páni, vážené dámy, milé deti, všetkých vás srdečne vítam tu na hlavnom námestí Nových Zámkov. A na začiatku poprosím Jozefa Zajíčeka, vedúci nášho skautského zboru, aby otvoril túto slávnosť. Tisztelt Hölgyeim, Uraim, kedves barátaim! Hát nagyon örülök, hogy ennyien összejöttünk. Hogy ennyien összejöttünk itt most Újvárba, és hogy mindenkinek a szemében nézek, csinálok egy 360 fokos kört. Mindenkit üdvözlök, ez nagyon, nagyon kellemes nekem, hogy ennyi ember összejött ide, hogy begyújtsuk, hogy együtt közösen begyújtsuk ennek a nagy adventi koszorúnak a első gyertyáját. Vážení prítomní, milí priatelia, ešte raz urobím to kolečko 360 stupňov a týmto kolečkom by som chcel poďakovať každému, kto prišiel teraz. Tento veľký adventný veniec sme urobili pre celé mesto, pre každého občana. Bol by som rád, keby každý, kto pôjde vedľa tohto venca, keď sa na ňo pozrie, tak mu príde na že čo to sú Vianoce, čo to znamená advent. Most pedig megkérem Gyurcsó Zoltán esperes urat, hogy szentelje meg az ünnepi koszorút, és egyúttal üdvözlöm körünkben városunk polgármesterét, Pisinger Gézát. Teraz poprosím pána dekana Zoltána Gyurcsoa, aby vysvetil náš veniec, a pozdravujem primátora nášho mesta Gejzu Pisingera. Skôr než by sme začali posviacku súsvete Najsvätejšej Trojice, mielőtt megkezdenénk ennek a Szenthámság szobor tövében elhelyezett adventi koszorúnak a megáldását, és a szobornak, a koszorúnak, szeretném megköszönni a városunk cserkészeinek ezt a csodálatos ötletet, hogy egyáltalán megszületett ez az elgondolás, ez az elképzelés, és egyben ezt a szép alkotást. Chcel by som sa poďakovať našim skautom, v srdciach, dušiach, ktorých vznikla táto krásna myšlienka pripraviť tento adventný veniec. Honnan jöttél, télapó? Országból hullahó, hegyvastagnyi takaró. Meseország világos, hóországgal határos. Csing-ling-ling, száncsengő, száncsengő, csing-ling-ling, csing-ling-ling, hallgatunk, földobban két nagy ló, kop-kop-kop, 80 kó, 80 kop-kop-kop, csöndságból hangot lop.
mert zárva van az ajtaja. Csengő szóra kinyílik majd, a sok gyertya felragyog. Olyan jó, hogy meggyújtjátok karácsonyi angyalok. Kicsi a napszóró, éneklünk, hogy pásztorok, a falat mindenféle.